Indul, Szabi. Szabi, indul, munka. Én hoztam egyébként szemetet zsákot, hogy összegyűjtjük a saját szemetünket, ezt majd én otthon tudatom. Hallod, bazd, engem feldobott ez a szív. Az Attila, hogy mennyit csajozik? A valóban ugyanazt csinálja. Ugyanazt csinálja, bazd meg. Ez a burkológyárban. Ugyanannyit csajozik. Dolgozzatok, ne pofázzatok, bazd meg. Gyere inkább ide fát törni. Én hoztam a fát ide nektek. Na bazd meg elesett. Atya úristen. A picsál pont lemaradtam róla, bazd meg. Már beívott. Bazd meg engem a feldobott. Melyik? Az a posé? Bazd meg összekentem a batyámat. Ó, majd a mosóból kiviszik. Kurva, komolyan. Az bet meg. Az bet meg, bassza. Kurva világos. Látod azt a videót? Ha. Mi? Ja. Azt te láttad? Láttam, hátja. Kurva jó. Puska kellett volna ide, basz meg. Ez a faszér olyan, az